Nagyon szépen köszönöm Hajtman Borikának ezt a gyönyörű szép egyházi éneket, amellyel rá is hangolt bennünket a mai kiállításunk témájára. Nagy szeretettel köszöntöm kedves mindnyájunkat az idei év utolsó megnyitóján. Nem véletlenül hívtuk erre az év utolsó kiállítására épp a mai kiállítónkat, Varga B. Kálmánt Nyergesújfaluról, hiszen alkotásai épp az elkövetkező időszakot, a várakozás, az advent időszakát és az azt követő karácsonyt tükrözik. Milé dámy a páni, vážení prítomní, dovolte, aby som vás čo najsrdečnejšie privítal na poslednom tohtoročnom otváraní výstavy. Náš dnešný vystavovateľ Varga B. Kálmán z Maďarska, z Nyergesújfalu, nám priniesol svoje sošky a malované kachličky, ktoré práve prezentujú toto obdobie adventu a Vianoc. Ja poprosím pani zástupkyňu mesta, pani doktorku Kornéliu Slabákovú, aby otvorila výstavu. Megkérem doktor Kornélia Slabáková, polgármester helyettes asszony, hogy nyissa meg a kiállítást. Valóban nem lehet mindenki proféta saját hazájában. Vallja magáról Varga B. Kálmán, aki az anyaországból, Nyergesújfaluból hozta el alkotásait. Bár évtizedek óta Nyergesújfaluban lakik, munkásságát legkevésbé lakhelyén ismerik. Művészete igen széles körű, mert nem csak kerámikus, hanem népi fazekas, kőfaragó, kőszobrász. E tevékenységeket az itt látható képeken is megtekinthetjük. Van, akinek szerencséje van, vagy a körülmények úgy hozzák, hogy már gyermekkorban foglalkozhat azzal, amit szeret, vagy amihez kedve van. Róla ez nem mondható el. Igaz, gyermekkorában már elbűvölte a szomszédban élő és alkotó Kántor Sándor világkiállítás díjas fazekas mestermunkássága. Már akkor próbálkozott sárból, agyagból figurákat létrehozni, de ez csak gyerekkori játék maradt. A valóságos alkotás kicsit váratott magára. 47 évesen kellett ahhoz lennie, hogy azt csinálja, amit mindig is szeretett volna. A Tokodi Alkotóházban tanulta ki az agyag művészségét. Az egyszerű fazekasság nem elégítette alkotási vágyát. Ennél többre vágyott, és így kezdett figurális dolgokat alkotni. Alkotásait nem küldi pályázatokra, nem zsűrizteti, nem tagja semmilyen körnek. Autodidakta módon képezi tovább magát. Alkotásait a maga és mások örömére készíti. Dolgozott, mint kőfaragó, majd ott is átképezte magát kőszobrásznak. 8 éven keresztül az országház renoválásán dolgozott, innen ment nyugdíjba, itt nálunk is van kőszobrászati alkotása Kőhigyarmaton, a 2 világháborús emlékmű, amit 3 éve avattak fel. A Komárom megyei Népművészeti Szövetség tagja, de ő már nem népművész, mert alkotásai ugyan a népi életből születnek, népiesek, életképek, de ez már valami más. Erre a kiállításra a szobrait és csempeképeit hozta el hozzánk. Figurái a mesék és mondavilágban repítenek bennünket. Kicsit romantikusak, humorosak, színesek és bájosak, távol vannak a mai farkastörvényű, rideg világtól. Ebből a régi világból született a mi életünk is. Ez a kiállítás egy kis nyugalmas sziget, amely pihentetni, szórakoztatni, kikapcsolni akar bennünket a rohanásból.
Bár Varga B. Kálmán magányosan alkotó, de korán sem magának, hanem mások örömére készíti szobrait és egyéb műveit. Alkotásait kiállították és árusították Brüsszelben. Kő- és kerámia szobrai vannak Kanadában, Olaszországban, Németországban, Ausztriában. Ezek legtöbbjét emigráns magyarok vásárolták, hazájukra emlékezve. Az alkotó legnagyobb öröme, ha minél többen láthatják és élvezhetik munkáját. Ezért mutatkozik be nálunk is, remélve a látogatók legnagyobb örömére. Tisztelt Varga B. Kálmán úr, azt kívánom, hogy a kívánságok legyen teljesülve. Naozaj nemôže byť každý prorokom vo svojej krajine, hovorí o sebe Varga B. Kálmán, náš ďalší vystavovateľ, ktorý pochádza z Nyergesújfalu v Maďarsku. Hoci tam býva už 10 ročia, jeho prácu poznajú najmenej práve tam. Jeho umelecká tvorba je veľmi rozmanitá. Varga B. Kálmán je keramík, hrnčiar, maliar, kamenár, sochár, reštaurátor. Obrazy z jeho rôznorodej činnosti môžeme vidieť aj v ďalšej miestnosti. Niekto má to šťastie, že už v detstve sa môže venovať tomu, čo má rád, čo ho zaujíma. O pánovi Vargovi sa to ale povedať nedá. Avšak už v detstve ho očaril svojim hrnčiarským umením majster Kántor Sándor, svetovo uznávaný tvorca. Už vtedy sa pokúšal vytvárať figurky z blata, z hliny. Táto jeho činnosť ale zostala len detskou zábavkou. Tá skutočná tvorba si v jeho prípade, tak povediac, dala na čas. Až keď dovršil vek 47 rokov, mohol robiť to, čo si vždy želal. V dome tvorby v Tokode sa priučil práci s hlinou. Jednoduché hrnčiarstvo však neuspokojilo jeho túžbu tvoriť. Chcel viac a tak začal vytvárať figurálne veci. Neposiela ich na posúdenie, na ohodnotenie, nie je členom žiadneho umeleckého krúžku. Sám sa ako autodidakta ďalej vzdeláva. Svoju umeleckú dráhu začínal ako kamenár. Aj tu sa prepracoval na kamenára, sochára. 8 rokov pracoval na renovácii parlamentu v Budapešti, potom odišiel do dôchodku. Aj u nás, nedaleko v Kamennom moste, sú umiestnené jeho 2 kamenné sochy, vojnové pamätníky, ktoré boli odhalené pred 3 rokmi. Je členom Združenia ľudového umenia v Komáromskej župe. Jeho tvorba vychádza zo života ľudu, zobrazuje ho v rôznych situáciách. Na túto výstavu nám priniesol sochy a kachličkové obrazy. Jeho očarujúce figurky a postavičky nás prenesú do sveta rozprávok a povestí. Sú trocha romantické, humorné, farebné, pôvabné a roztomilé. Majú ďaleko od dnešného, žiaľ často krutého a nevľúdneho sveta. Táto výstava je taký malý ostrov pokoja, ktorý nám ponúka nielen odpočinok, ale aj zábavu a radosť z umenia. Varga B. Kálmán tvorí sám, ale svojou tvorbou chce potešiť aj iných. Jeho kamenné a keramické sochy sú v Kanade, Amerike, v Taliansku, v Nemecku, v Rakúsku. Väčšinu z nich si kúpili ako spomienku na domov maďarskí emigranti. Aj v Bruseli sa vystavovali a predávali jeho výtvarné diela. Najväčšou radosťou tvorcu je, keď jeho prácu vidí čo najviac ľudí. Preto sa predstavuje aj u nás v nádeji, že im prinesie zábavu, zážitok a potešenie. Varga B. Kálmánovi zo srdca želám, aby tomu tak bolo, pretože priamo z tých jeho figúriek a postavičiek žiari radosť, ale zároveň aj pokoj a dobrá nálada. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne pani viceprimátorke za otvárací príhovor. Takisto Borbále Hajtman za krásne úcsinkovanie. Köszönöm szépen a polgármester helyettes asszonynak a megnyitó szöveget, épp úgy Hajtman Borbálának a
ezt a gyönyörű és alkalomhoz illő szereplést. Most pedig át szeretném adni a szót mai kiállítónknak, Varga B. Kálmánnak, hogy szóljon egy pár szót a közönséghez. Hozzáfűzni. Köszönöm szépen a látogatókat, a barátokat, az ismerősöket és idegeneket is, és remélem ezek után már nem leszünk idegenek. Hát egyre szeretném mondani a kiállítások kapcsolatban, hogy kis stílustörés történt, mert mikor rendeztük be a direktor úrral, akkor üresen találtuk a falakat. A szobrok szépen mutanak lenne az asztalon, és tényleg kéne valami képeket is föl. Hát elhoztam a képeket, de mondjam, kaptunk a kritikát, hogy teljesen más világ. Hát igaz, hogy azzal is én foglalkozok, úgyhogy felraktuk az a szecessziót, muha másolatok, meg az amerikai Vallejo, meg van nekem is egy-két képen, de akárhogy nézzük, így is jól néz ki, hogy magunknak elfogadtuk, remélem elfogadja a kedves közönség is, hogy nem csak az a népes stílusú szobrok vannak, hanem vannak egy kis képek, hogy a becsempészek van, és helyrehoztuk. A másik meg az, hogy a eleink élete és megbecsülése, ezt a címet találtuk ki rá, ami valóban takar és valamelyikben, és nem csak azért kell megbecsülni a őseinket, nagyapáinkat, dédnagyapáinkat, mert ha nem bújtak volna a szőnynek hazalba, vagy a kemencemben, akkor mi se lennénk, az biztos, és ez is igaz, ez is meg kell becsülni őket, de azért is, hogy hát az ő örökségüket nagyon-nagyon most elkezdjük felejteni is, és szeretném egy kicsit visszalopni ezt a világot, ami akkor volt. Ahogy volt, tisztán, erkölcsösen, egész más világ volt még akkor. És már nem tudják a mai korosztályok. Az én korosztályomnak el kell mesélni, hogy a bivaj miért húzza a vízbe bele a szénászekeret, mert ez egy vízi állat, akár nem nős, és nyáron, amikor nagy meleg van, akkor nem lehet megfogni egy szőjön. Hiába megpakol a szekér, viszi a paraszt haza, az belehúzza a vízbe, vagy nem? Tudja, hogy el kell mesélni, különböző adtam, hogy végig fog menni, aki ott lesz, majd elmesélgetem, mert hosszú lenne, mert hát nem szeretek mesélni, mert azt mondják az alkotó, ha nem tudja a képével, a szobrával megszólítani a látogatót, nem találja magát benne, akkor meg kár csinálni. De ma olyan világban, hogy ezeket a dolgokat el kell mesélni, de nem tudjuk. Nem tudják a gyerekeink, nem tudják a unokáinkról, és beszélni, nem tudják, hogy mit történik ott, mi volt akkor. Hát ezt szerettem volna csak mondani, és még egyszer megköszönöm mindenkinek a látogatást, és örüljenek vele, vagy én örülök, mikor örülök, hogy önök örülnek, és fogadják egy kis kedvességet, egy kis harapnyomot, egy kis innivalót. Köszönöm szépen! Megtaláltuk a halál.
meg a kiállítást, érezzék magukat nálunk jól, és látogassanak el hozzánk máskor is. Prezrite si prosím výstavu, cítite sa u nás dobre, nech sa páči, príďte aj najbližšie.